a jólét és az egészség programját mutatta be az Eckstein Patikában az RMDS kolozsvári polgármester jelöltje. Eckstein Kovács Péter ismertette a kolozsvári kis- és középvállalkozók, valamint a helyi sportélet támogatásával kapcsolatos elképzeléseit. Fontos, hogy a gyerekeknek, fiataloknak több tömegsportolási lehetősége legyen ebben a városban, fejtette ki Eckstein. Az iskolaudvarok, sportintézmények a törvény szerint a hétnek egy napján nyitva kellene legyenek a nagy közönség számára. Ezt nem mindenhol tartják be Kolozsváron. Arra is figyelni kellene, hogy legyen, aki megszervezze ezeket a sporteseményeket. Nyugdíjas sporttanárokat, edzőket alkalmazna erre a célra Eckstein Kovács Péter. Jól ismerem Eckstein Kovács Pétert emberként és politikusként is, és amikor megláttam, hogy a programjában szerepel a tömegsportolási lehetőségek fejlesztése, és ezen belül a mini foci is, nem mondhattam, hogy mi a sporttal foglalkozunk, nem politizálunk, és elhatároztam, hogy támogatni fogom az elképzeléseit. A kis- és középvállalkozókat sem támogatja jelenleg kellőképpen a polgármesteri hivatal, mind a mellett, hogy a városnak befizetett jövedelemadó 67%-át ők teszik ki, tette hozzá a polgármester. A támogatásuk abszolút központi feladata kellene a polgármesteri hivatalnak. Itt egy kis- és középvállalkozásoknak szánt, specifikusan nekik létrehozott ipari parkot bőven ecseteltem a programomba. Itt legalább 70% kolozsvári kell legyen az alkalmazottaknak ahhoz, hogy megkapják azokat a facilitásokat, amiket egy ipari park jelent, terület, infrastruktúra olcsón. A polgármesteri hivatalnak támogatnia kell a kis- és középvállalkozókat abban is, hogy részt vehessenek nemzetközi kiállításokon és vásárokon, valamint arra is figyelni kellene, hogy a város vonja be a kis- és középvállalkozókat a nagyobb infrastrukturális beruházásokba, tette hozzá Eckstein.